Budapesten jönnek hozzá a milliárdos emberkéknek a gyerekei pszichológushoz, azt mondja, hogy akinek Tihanyban már nincsen a felső tízezerben háza, az tök ciki, tök égő. Jelentős lakossági felháborodás mellett zajlott múlt héten a képviselőtestületi ülés Tihanyban. Ekkor szavaztak volna a Félsziget egyik erdős területének beépítésének a részleteiről, aminek a helyiek nagyon nem örülnének. Ez nem, mit tudom én, sajnos ki kell mondani, nem baktűtős. Hát tudomásul kell venni az uraknak, akik itt vannak, hogy ez Tihany. A polgármester úr hogy számol el ezzel a kis skanzennal? Ezekkel az emberekkel, akik itt szobát adnak ki, amikor önök megépítik ott azt a lakóparkot, vagy mi lesz, hogy akkor majd az idegenforgalom oda megy le. A polgármester úr akkor már lehet, hogy nem lesz polgármester. Biztos. Önök ugye nagyban fejlesztenek ingatlan. Budapesten 3-4-500 lakásos házakat építenek. Tehát önök csak ebbe tudnak gondolkodni, amivel nincs is alapvetően semmi probléma, mert ebből élnek, ez termeli a pénzt, semmi probléma nincs vele. Egy nagy probléma van. Ez itt, mint múltkor is elmondtam, ez egy kis falu. A befektető egy Cordia nevű cég, akinek az önkormányzat még évekkel ezelőtt adta el a tájképvédelmi övezetnek is minősített erdős területet. Februárban pedig megérkeztek a munkagépek, és elkezdték a terület rendezését. Azonban a helyiek szerint csak az itt található illegális szemetet terítik szét, és fákat írtanak. Ez egy felhalmozott hulladék. Azon a hulladékon keletkeztek igazából azok a fapéldányok, amelyeknek az eltávolítása... Én nem fogok bekiabálgatni, de azért ez csúnya dolog, hogy itt egyesülettel egyeztetésre hivatkozva fogadják el itt a szerződést tervezet. Azt kell mondani akkor, hogy az önkormányzat megbeszélték, és mindenki le van tolva. És az meg, amit a fákkal műveltek, az gusztustalan volt. Ugye minden normális területen, minden normális helyen úgy lehet kivágni egy fát, hogy a kettő másikat ültetnek mellette. 30-40 éves fák alatt nem volt hulladék. Nem, így van. Úgyhogy nem kell hazudozni a szolgálatot. Tegnap este ott lakom szembe, közvetlen a kertem végében van ez a telek. A szarvas rudli fönt állt ezen a területen, ahol leírtották a fákat. Nem tudok indulat nélkül beszélni róla, mert ezt látni kell. Én még életemben nem láttam ilyet. Ilyen csodálatos agancsal azon a leírtott területen álltak és nézték, hogy mi történt. Hogyha magukban ennyi emberség van, csak ennyi, ez nem csinálja. Csak ennyi, akkor lejönnek és megnézik, hogy mi folyik ott. És jönnek és a dózerra is kivágják a fákat. Már tényleg így van. Nem tudunk, a Balatonra se tudunk lemenni, mert ott meg tele vagyunk mindennel. És senki nem hallja meg. Senki nem hallja meg ezt a hangot. A legnagyobb probléma az, hogy Magyarországon, nem, a Balaton körül az a tendencián alakult ki, hogy mindenki föl van háborodva, hogy minden település csurik be lett építve. El lett menni Füredre, Zamárdiba, ott van Siófokon, a Balatonakadiba kivágták a nádas markolóval, vagy építettek 15 darab háromszintes házat. Ezt Tihanyban nem akarja senki. Az elmúlt években a Balaton környékén több környezetpusztító beruházást is elindítottak, amihez a kormány morális és anyagi támogatást is biztosított. Erről több cikkben és videóban is beszámoltunk a 444-en. Közben pedig a helyi lakosok egyre több helyen próbálnak meg kiállni a visszafordíthatatlan folyamatok ellen. A mértékletességgel van a probléma. És azzal a közhangulattal, ami a mai Magyarországon van, hogy senki nem akar ekkora böhöm nagy épületeket ilyen tömegben, ennyi emberszámban, ilyen mértékű használattal látni. Ennyi. És itt a faluban erre nem találnak támogatót senkit. Esetleg az itt lévő 4 emberen kívül. Ja. Nincs. Jönnek szerintem ilyen sokan ide be. Én azt gondolom, ez nem véletlen, hogy ez mindenkinek kiverte a biztosítékot. Nyilván ő is szeretne a pénzénél lenni, viszont mi is szeretnénk, hogy a Tihanynak ez a csendes, nyugodt övezet megmaradna. És valóban így van a Balaton környékén, mindenki látja, hogy a zaj uralkodik, a tömeg és fejleszteni kell, és valami óriásit kell létre. Nem. Tihany megmaradhatna a csendsziget, ez a neve. Kihol. Csendsziget, a nyugalom szigete. De nem, nincs egy koncepció, hogy megvédjük a félszigetet a millió bejövő zsetontól. Budapesten pszichológus kolléganőm szerpezben dolgozunk együtt, mondja, hogy kenéz, full gáz. Budapesten jönnek hozzá a milliárdos emberkéknek a gyerekei pszichológushoz, azt mondja, hogy akinek Tihanyban már nincsen a felső tízezerben háza, az tök ciki, tök égő. És jönni fognak. Itt lesznek, ha nincsen egy keret, amit megtartunk, akkor ez a falu off.
Amikor polgármester úr azt mondja, hogy de vannak ekkora a házak, üdünk. Nem igaz. Tehát én meg azt állítom, hogy nincsenek. Lehet, hogy vannak pár olyan ház, ami tényleg az országos sajtót bejárta, és mindenki ismeri a sztorikat, jellemzően az óvárban. Ugye nem ez a követendő példa. Ugye nem ezt szeretném. Én végigmentem azon az utcán, a fele nem felel meg semmilyen szabálynak, ami arra a területre vonatkozik. De miért kell 540 négyzetméter lakást építeni? De mi nem mondtuk, hogy kell. Ez ráadásul, ez 10 meg 15 év alatt fog szerintem megvalósulni. Valaki megvesz, utána építkezik. Mi nem fogjuk feladni. Mi el akarjuk adni a telkeket? Ügyes telkeket. De akkor mi nem adjuk az ügyes telkeket úgy, hogy 80 négyzetméteres vidéki falusi parasztnál szedasszok. Polgármester úrnak ezt kellene képviselni. És ez kellene, pontosan így van. Egy demokratikus jogállamba az embereket meghallgatni, igen, a véleményüket, ezt mérlegelni, és kiállni az emberek mellett, nem a profit. A profit, igen, ott ül a profit. Ott ül. Még. A másik oldal, pedig hát, tudom, hogy nem lehet egyenesbe hozni a két dolgot, de belül, hogyha van egy csöbb kis lelkiismeret, vagy valami kis emberi, szereti tihanyt, akkor Uram, mutassa meg nekünk, hát hogy mennyire. Hát akkor éppen azért kellene nagyon védeni. És akkor azok, akik itt az a kérdés, hogy szerinted, hogy magának a falunak miért jó? Azért jó, Balázs, elmondtam már többször. Igen, és komoly adóbevétel. És hadsége. 36 millió éves bevételről beszéltél. Én azt gondolom, itt a költségvetésnél, amit hallottunk, és ahogy ki tudnának siklani milliók, én azt gondolom, hogy a pályázatban egy csomó minden más forrásból be lehet hozni. Itt ne azt a 36 milliós érvet hozzuk, mert itt milliárdokról lesz szó. És az a 36 millió forint évente, az simán behozható más forrás, hogy te is tudod, képviselők és én is. A polgármester végül elhalasztotta a szavazást március 28-ára, hogy addig is találjanak egy új, kompromisszumos megoldást. Azonban a befektető többször is jelezte, hogy amennyiben ez nem sikerül, a régi szabályozási tervek alapján kezdi el a munkálatokat, amik sokkal nagyobb beépítést jelentenének. Illő úr kifejezte azon szándékát, hogy még egyszer végig gondolják. Vannak olyan paraméterek, amelyben még van mozgástér, amelyben visszalépnének, de lássuk a szerződést. Innentől kezdve pedig opafogyottá válik a képviselőtestületi ülés is. Tehát március 28-án ebben a témában találkozunk. És most konkrétan, mint én mondtam, az 1000 pontot, de erre lehet készülni. Köszönöm szépen!